A magyar történelem bővelkedik heves harcokban, számos csatában hatalmas emberveszteség sújtotta az országot. A legvéresebb ütközetek között voltak olyanok is, amikor a túlélési esély egészen közel volt a nullához, azaz szinte senki sem maradt életben harcosaink közül. Most 3 ilyen különösen véres csatáról lesz szó, ahol a harcolók az életükkel fizettek a hazavédelméért. A 16. században félelmetes hódító, a török szultánság egyre komolyabb veszélyt jelentett az ország területére. A végvárakat védő katonák egyre nehezebben tudták feltartóztatni a támadó török hadakat. Győzelmük esetén pedig gyakran nem kegyelmeztek az ellenfélnek. Drégely vára, bár nem tartozott a királyság legnagyobb vagy legfontosabb erődjei közé, mégis stratégiai akadályként állt útjában az Oszmán Birodalom északi erőre nyomulásának, és így 1552-ben hamar célponttá vált. A vár védelmét Szondi György várkapitány vezette, aki nagyjából 150 emberével készült fel arra, hogy egy olyan ellenséggel szemben tartsa meg a várat, mely létszámban és tűzerőben is többszörös erőfölényben volt, hiszen Ali pasa serege nem csak nagyobb volt, hanem ostromgépekkel és nehéz tüzérséggel is rendelkezett, melyet a korszak egyik legkíméletlenebb ostromának végrehajtásához használtak. Miután a török sereg körbezárta a várat, és megkezdődött a módszeres rombolás, az ágyukkal először folyamatosan lőtték a falakat, melyek ezáltal meggyengültek, leomlottak, míg végül már nem is falaknak, hanem inkább romhalmaznak lehetett nevezni őket. De Szondi György nem az a fajta katona volt, aki megadja magát. A történtek szerint még akkor is a harcot választotta, amikor a helyzet teljesen reménytelenné vált, minden katonai értelemben vett lehetőség elfogyott. Szondi az emberével együtt még a romok között is folytatta a küzdelmet, mintha a vár nem kőből, hanem puszta akaratból állt volna. A végső összecsapás gyors volt és kegyetlen. A túlerő végül elsöpörte a védelmet, Szondi György haláláig harcolt, miközben szinte minden embere elesett a harcban. Körülbelül 150 katonájából csupán 2 apródja maradt életben. Azonban a történet itt még nem ér véget, mert a túlélők sorsa szokatlan módon alakult. A törökök Szondi bátorságát elismerve megkegyelmeztek a 2 apródnak, ami ritka gesztus volt ebben a korszakban. Drégely így nem katonai győzelemként, hanem hősi szimbólumként maradt fenn, amely a végsőkig kitartó harc egyik legismertebb példája lett a magyar történelemben. Ugyanebben az évben, 1552-ben egy másik véres ostrom is lezajlott, mely Temesvár sorsát pecsételte meg, és amely inkább a lassú kimerülés és a kényszerű megadás története lett. Temesvár a délkeleti magyar védelmi rendszer egyik legfontosabb erődje volt, mely korszerű erődítésekkel és jelentős helyőrséggel rendelkezett, azonban a háborús helyzet, az utánpótlás hiánya és az egyre erősödő oszmán nyomás fokozatosan lehetetlenné tette a hosszú távú védekezést. A támadást Kara Ahmed pasa vezette, aki ostromgépekkel és tüzérséggel zárta körbe a várat, majd megkezdte annak módszeres elpusztítását. Azonban a védők hetekig tartották magukat az egyre reménytelenebb helyzetben. A folyamatos ágyútűz megtette a hatását, a falakat könyörtelenül lerombolta, a készletek kimerültek, míg végül Losonczy István várkapitány kénytelen volt tárgyalásokat kezdeni, abban a reményben, hogy a megállapodás legalább a katonái életét megmenti. A törökök szabad elvonulást ígértek, azonban a kivonulás közben a valóság kegyetlenebbnek bizonyult, nem tartották be az ígéretüket, és a védők jelentős részét lemészárolták, ami Temesvár elestét különösen tragikussá tette. Ezzel a bánság kulcsfontosságú erődje
oszmán kézre került, és létrejött a temesvári vilajet, mert hosszú időre meghatározta a térség sorsát is. Néhány évvel később, 1556-ban Dél-Dunántúlon Szigetvár vára került a török előrenyomulás útjába, és amely ostrom már nem csupán egy vár sorsáról, hanem birodalmi erőviszonyokról is szólt. A vár védelmét Zrínyi Miklós irányította, aki mintegy 2300-2500 fős magyar és horvát sereggel tartotta a védelmi vonalat, miközben velük szemben az Oszmán Birodalom történetének egyik legnagyobb hadereje sorakozott fel. Élén magával első Szulajmán szultánnal, aki személyesen vezette seregét, hogy megnyissa az utat Bécs felé. Az ostrom hetekig tartott, és minden egyes nappal egyre világosabbá vált, hogy ez nem egy szokványos várvédelmi harc, hanem egy olyan küzdelem, ahol a falak lassan eltűnnek, a belső terek csatatérré válnak, és a védelem már nem építményekben, hanem az emberek akaratában él tovább. Az ellenség félelmetes túlerőben volt. Létszámuk 80-100 ezer fő lehetett, közöttük kiemelkedtek az ostrom során a félelmetes hírű janicsárok. A török tüzérség fokozatosan rombolta le a vár falait, a kettős várból végül már alig maradt valami, ami az eredeti Szigetvára emlékeztetett. A védők még ekkor sem adták fel a küzdelmet, hanem tovább harcoltak, mintha a fizikai tér már nem is számítana, csak a kitartás. Amikor a végső összecsapás elkerülhetetlenné vált, Zrínyi Miklós meghozta azt a döntést, mellyel örökre beleírta nevét a történelembe. Egy utolsó rohamot rendelt el, mely során a megmaradt védők megnyitották a kapukat, és teljes erejükkel rontottak a török hadseregre. Ez a kitörés nem a győzelem reményében történt, hanem egy olyan pillanatban, amikor már csak a becsület és a végső ellenállás maradt. Az utolsó ütközet kimenetele nem volt kérdéses. Zrínyi Miklós katonáival együtt hősi halált halt. A török ugyan elfoglalta a várat, de olyan súlyos veszteséget szenvedett, hogy hadjáratuk lendülete megtört, ráadásul maga Szulajmán szultán is meghalt az ostrom alatt. Így a Bécs elleni hadjárat végül nem valósult meg. Szigetvár ugyan elesett, viszont képes volt megállítani az Oszmán Birodalom előrenyomulását, és ezzel a magyar történelem egyik legmeghatározóbb eseményévé vált. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad, és iratkozz fel a csatornámra hasonló tartalmakért.